Na, tehát ez egy érdekes kérdés, hogy a zsidó identitásnak a fölvállalása vagy a megélése, az mennyire zárná ki a magyar hazafiság tudatot, illetve a magyarság megélését. Nagyon sokan kevernek itt alapvető fogalmakat, tehát szerintem a zsidó identitásnak a megélése az nem egyenlő az izraeli hazafiság tudatnak a megélésével. Tehát azt gondolom, hogy abszolút nem zárja ki egymást a kettő. Példákat is tudok fölhozni. Ugye a 48-as forradalomban nagyon sok hősünk volt zsidó származású, de akkor beszéljünk a magyar Nobel-díjasokról. Tehát, hogyha jobban megnézzük őket, akkor a 98%-uk az zsidó vallású, vagy származású, vagy mondhatjuk akárhogy. És mégis öregbítik Magyarországnak a hírnevét. Úgyhogy általában, akik ilyen dolgokban szoktak kardoskodni szélső jobb felől, ők mindig nagyon elítélőek egészen addig, amikor valami eredmény van, ugye arra nincs reakció. Tehát arra soha sincs. Ez ugyanaz, mikor borzasztóan szeretnek a magyarok cigányozni, de mikor az olimpián nyer egy cigány származású fiatal, akkor egyből átölelik és nagyon szeretik. Tehát én azt gondolom, hogy senkit vallás és kulturális alapon elítélni vagy megítélni nem szabad. Ráadásul hozzáfűzöm azt, hogy én magam római katolikus vallású vagyok, és keresztény hagyományokkal rendelkezem, de tudni kell az, hogy például a zsidó-keresztény kultúra az nagyon szoros összefüggésben van egymással, sőt, ugye hát a zsidó kultúra az egyik alapvető kultúra az emberi történelemben, ugyanúgy, mint a keresztény, a buddhista, a hindu és a muzulmán, és talán ami segítene egymást megérteni. Én például oktatás ügyben meghatározó figura lennék, én például az ilyen alapvető vallások ismeretét és az alapvető kulturális ismereteket egymással kapcsolatban ezt kötelezővé tenném, hiszen akkor így jobban megértenénk egymást.